Jó reggelt, jó szurkolást a 109 Hotel Alfa 091 operátor Robi minden állomás és megállóhely vételén. Ez a szezonnyitó nagy per P, ez valami fergetegesen jól sikerült. Talán még ilyen vidám kitelepülésen soha nem voltam. Az a helyzet, hogy vaciláltam is, hogy menjek-e vagy ne menjek, mert hát ezt a hideget én már rosszul viselem. Aztán 109 Hotel Alfa 69-69 Tóni barátom fölhívott, hogy hát egyedül neki sincsen kedve, meg látta, hogy én is írtam, hogy nem biztos, hogy kimegyek, hogy mi lenne, hogyha együtt abszolválnánk ezt az alkalmat. Én megkaptam ezen az alkalmon, mondom, jól van, menjünk. Nem tudom, én valahogy egyedül nem szeretek kitelepülni, én ilyen közösségi akciókat jobban szeretek, úgyhogy hagytam magam rábeszélni, nagyon nem is kellett egyébként. Úgyhogy Tóni barátommal mentünk kitelepülni, és tényleg nagyon jó volt az idő is, nagyon kegyes volt hozzánk az időjárás. Igaz, hogy kint az autón kívül nem volt meleg, de sütött a nap, úgyhogy a karosszéria az gyakorlatilag mint egy üvegház, nagyon jó klímát alakított ki. Na, a végére az kemény volt, lefagyott a kezem, mire szétszedtem az antennát, minden tagnál letekerni a megmerevedett szikszalagot, elcsomagolni, az kemény volt, de nagyon jó meglepetés volt, ketten is följöttek. Följött először is a Zoli barátom, aztán a Csabi barátom is följött, úgyhogy egy ilyen kis rögtönzött rádióamatőr találkozóvá vált ez az egész. No, és aztán ez amiről akarok beszélni, hogy tulajdonképpen ez a most nevezzük expedíciók éjszakájának, de ugye itt gyakorlatilag nem is az a cél, hogy az éjszaka meglegyen, hanem hogy expedíciók menjenek, települjenek ki. Az expedíciókat lehet keresni akár az éterben, de bátrabbak akár a közelükben lévő egy-két expedíciót meg is látogathatják. És így lesz belőle egy nagyon kerek kis komplex történet. Én azt várom, hogy majd ez a tavaszi expedíciók éjszakája, találkozók találkozója, ez milyen eredményességgel fog létrejönni, mert ez határozza meg azt, hogy tényleg akarjátok-e ezt, szeretitek-e ezt, jó mókának gondoljátok-e hozzám hasonlóan. Szervusz, további jó hétvégét! Köszönöm, Tony, minden jót neked, és örültem, hogy beszéltünk, sok kus volt, jó hétvégést, balesetmentes utat hazafele. Köszi, és akkor várom a Robit. 109 Hotel Alfa 7-es, 2-es, 8-as, a 109 Hotel Alfa 091-es per P kitelepült állomás ide a Péceli Várhegyre. Véget ért a felkészülési időszak, vége van a vizsgának, vége van a kifogásgyártásnak. Ám de, aki azt gondolja és attól fél, hogy lehetetlen, megugorhatatlan a rádióamatőr vizsga, az kösse föl a gatyáját. A tanulás az azután kezdődik, hogy megszerezted a vizsgád és elkezdenél dolgozni. Tegnap olvasgattam rádióamatőr csoportban a beszélgetést. Határozottan az volt az érzésem, hogy én valami távol-keleti egzotikus nyelvet látok. Egy szót nem értettem belőle. Egy büdös szót nem értettem belőle. Zoli barátom rá is kérdezett, hogy értem-e. Nagyon szívesen segít, hogyha valami nem világos. Én nekem az nem világos, hogy én mit keresek ebben a csoportban. Egy büdös szót nem értettem az egészből. Úgyhogy az a helyzet, hogyha szefonyuggereknek bentlakásos tábort indítanának, akkor jelentkezek. Hát az én kompetenciám az mondjuk informatikai téren legalább annyira erős, mint elektrotechnikában. Úgyhogy
komoly kihívások előtt állok még. Hajlamos vagyok, meg hajlandó vagyok a tanulásra, de most érzem aztán igazán elveszettnek magamat. Hajjajjaj. Na jól van. Mondom, hogy mi fog most történni, utána járok, hogy milyen dolgokra van még szükségem. Antennát kell kirakjak. De jelenleg ugye van egy amatőr rádióm, de hát antennám az csak 11 méterre van. Illetve van egy VHF-UHF amatőr rádióm is, ahhoz az is mobil, ahhoz még mobil antennám sincs, illetve egy bázis antennám van, egy Diamond X300-as, mondjuk lehetne az is 500-as, de 300-as van, szóval ott a távvonalat még rendbe kell hozni, meg egyébként is az egész antenna parkot egy kicsit át kell gondolni, át kell alakítani. Aztán majd meglátjuk, hogy ebből mi sül ki. Szóval az a helyzet, drága barátaim, hogy ne az amatőr vizsgától féljetek, az teljesíthető, hanem hogyha megvan az amatőr vizsgátok, és még nem vagytok különösebben képben amatőr rádiózásban, tehát hozzám hasonlóan 11 méteres DX vagy PMR világából érkeztek, akkor az igazán nagy munka, amire tényleg időt, energiát kell majd fordítani, az csak a vizsga után következik. Be kell lássam. Na jól van, ennyi volt ez a kis rövid bejelentkezés. 109 Hotel Alfa 091, operátor Robi. Sziasztok!